Mi? Mondtad, a szaktalanságból 350 000 éves ősember. Megállapították. Ez ősember volt. Igen. Ősember. Ez a vérteszélő ember. Na most a Biblia csak 6000 évtől említi az évét, ugye? Hát biztos nem tudom, hogy Írja az életet. 6000 év. De a szorosságnak hányszor volt azóta jelen? Hányszor pusztoltott ki az emberiség? Ki tudja? 6000 évvel ezelőtt? A rövid üzem 10 000 éve volt, vagy 6 000 éve? Mikor? Nem 10 000 éve? Hallgatod? Nem, csak azt mondtam, hogy hogy mi is volt ez a dinoszaurusz téma, hogy... Az olyan, azt mondja, hogy honnan értek, akkor emberek is élhetnek. Na kérlek szépen arról van szó, én elmondom neked, hogy bazd meg, ez olyan, azt mondja Laci, hogy ez a 350 000 éves ember, ez a milyen nagybányoki, vagy milyen ember, vagy milyen, na mindegy. Vérteszélő. Vérteszélős ember 350 000 éves volt, vagy 350 000 évvel ezelőtt élt. Na most figyelj ide, bazd meg, most nehogy azt mondod, akkor mikor született az az ember, most mindegy. Most nehogy azt mondod, hogy itt a dinoszauruszok, bazd meg itt ugráltak, bazd meg ilyen nagy méretű jószágok, az meg most szotyizott, érted, azt röhögte, hogy na nézd, menjetek a getteóba, bazd meg, mi? Menj már, akkor nem éltek, bazd meg emberek. Egy időben nem élhetett a dinoszaurusz meg az ember? Nem. Biztos, hogy nem lehetett, menj már, bazd meg. Éltek az emberek az utcán, meg mentek a dinoszauruszok. Mit? Milyen utcán? Miről beszélsz? Hát mi? Hát utca nem volt akkor szerinted? Biztos, hogy nem. Miért? Hát akkor mi volt? A föld volt egyedül? Az emberek is úgy éltek, mint az állatok. Ház nélkül? Hát, akár. Na jó, legyen ház nélkül az, de utca csak volt. Vagy úgy csak volt, bár meg úgy. Miért kellett? Esetleg úgy éltek, Hát hol ment el, hát, meg amikor a legőbe? A csapáson csinált egy csapást. az erdőben vándorolni, nem kellett, hogy út legyen. Nem kellett, Kezdellegesen, hát Laci, az ősember hun járt. Na, nem egy úton járt, vagy hun járt. Mi? Hát a földön. Hát a földön járt, de hát akkor a földön csak van út, bazd meg. De miért kell, hogy legyen? Igen, egy kitaposott úton ment mindig. Na, hát ment vadászni. kitaposó útnak csak lenni Ment kellett, még a vadászni, sár is volt. ment vadászni, és ment elkapta a dinoszauruszokat. Mert tudta, hogy azok hol élnek. Ők arra voltak, emberek erre voltak. És a dinoszaurusz az mit csinált? Megette? Mit? A dinoszaurusz megette az ember? Szerinted? Hát ha rosszul sült el a vadászat, akkor igen. Hát akkor még nem volt gáztűzszer, és bazd meg. Hogy fejtem meg a út? Biztos én akarok vele beszélgetni? Olyan jó. Nem volt gáz. De figyelj, nem volt gáz, bazd meg. Vagy gáztűzhely, na. Az se volt, igen. Az se volt. Akkor biztos ilyen köveket csinált, érted, összecsikált, oda tette a hús mellé, azt megküld.